Magyarország történelme ezer szállal kötődik a valláshoz. Hazánkban szinte nincs olyan település, amely ne rendelkezne templommal vagy valamilyen imahelyjel. Találkozhatunk még az Árpád korban épült templomokkal is, de a rendszerváltás után is számos új felekezeti hely épült. Az állam komoly összegeket költ az utóbbi időben a templomok felújítására, azonban a legnagyobb jó szándék ellenére sem kerül sor minden épületre. Itt lép színre a közösségi összefogás és a segíteni szándékozó cégek közreműködése. Így történt ez a Veszprém megyei Gyulafirátóton is, ahol egy kis református gyülekezet élén a rendkívül lelkes vallási vezetőjükkel úgy döntött, saját kezébe veszi a felújítást. Igazából ez egy nagyon-nagyon régóta érett munkáról van szó, hiszen a református templomnak az utolsó felújítása majdnem 50 esztendővel ezelőtt volt, elődömnek Rácz Bélának az idejében, és a gyülekezet annyira megerősödött az elmúlt 15 évben, hogy elhatároztuk azt, hogy megmerjük lépni ezt a valóban nagyon bátor lépést. A gyülekezeti tagok önkéntes remozdulásával végezzük a padrekonstrukciókat, csiszolást, festést, és utána pedig következik a templom belsőnek a vakolatleverése, és utána pedig a belső festési munkálatok, törekedve az eredeti állapotoknak a visszaállítására. Festés előtt ne kell csiszolnom a padokat, mert elég régiek, és rondák, szép újak legyenek. A lelkész úr arról tájékoztatott engem, hogy tényleg az egész közösség megmozdult. Itt egy gazdasági szereplő, az állam és a maga a felekezet is összefogott, és az egy nagyon jó hír szerintem a térségnek az, hogy ilyen közösségek működnek, mint Gyulafirátóton. A munkához sikerült megnyerniük hazánk egyik legnagyobb építőipari gyártóját, a Baumitot. A cég vállalta, hogy a belső felújításhoz szükséges valamennyi anyagot térítésmentesen biztosítja. A kivitelezésre egy pályázat keretében sikerült anyagi forrás biztosítani. A többi munka azonban a hívekre várt. A padok javítása, csiszolása, festése nem volt kis feladat, azonban a közösségi összefogás révén ezt is megoldották a rátótiak. Ez olyan meglepetés munka. Az ember akkor látja, mikor szétszedi. Ránéz, nem is néz ki a rosszul, míg hozzányúl, akkor esélye. Miután az összes pad és bútor kikerült a templomból, kezdődhetett az igazi nagy munka. Mivel a templom falai a szigetelés hiánya miatt erősen vizesedtek, nem lehetett csak egy belső festésben gondolkodni. És itt jött képbe a Baumit és szakértő csapatuk. Általában az ilyen régi építményeknél, amelyeknek a falazati anyaga nem ismert, különös probléma, hogy a korábbi szigetelés technikai hiányosságok, azok itt az évszázadok múltával bizony nagyon komoly károsodásokat tudnak okozni a falba. Jellemzően a talajvíz hatásairól kell beszélnem, amelyek ugye felszivárognak a kapilláris hatás következtében akár több méter magasan is egy ilyen öreg falban, és ott az időjárásunk hatására egyrészt fagyáskárok alakulnak ki, vagy pedig hozzák magukkal a földcsókat, ezek kicsapódnak, és egy olyan erős térfogat növekedés indul meg, hogy az a legkomolyabb építőanyagokat is egyszerűen szétfeszíti. És bizony szét is feszítette. Jól látszott az a feltárás során. Kétség sem fért hozzá, hogy erre a falazatra nem lehet sem glettelni, sem festeni. De akkor mi a jó megoldás, ami hosszú távra megoldja a vizesedési gondokat? A Baumit rendelkezik egy Sanova termékcsaláddal, ami pont az ilyen sóval terhelt nedves felületeknek a felújítására szolgál. Az itteni folyamat az a szemrevételezést követően az úgynevezett objektumanalízissel folytatódott, amikor kollégáim mintát vettek a falazatból, és ezt a mintát, ami gyakorlatilag megfúrták és magukkal vitték a falazatból kifúrt törmeléket, a laborunk elemezte, hogy milyen mértékű sóterheléssel és milyen nedvességtartalommal kell számolnunk, hogy ennek megfelelően tudjunk egy rétegrendjavaslatot, egy termékfelhasználási útmutatót adni a munkát elvégző embereknek. Szerencsére a laborvizsgálat eredménye azt mutatta, hogy orvosolható a vizesedés, így néhány nap múlva megérkezett a szállítmány a templomhoz. Addigra a kivitelező végzett a régi vakolat megfelelő magasságig történő leverésével. A
A Szanova rendszer felhordása és a száradás után következhetett a glettelés, majd ezt követően a végső fázis, a festés. Ugye megint csak az a dilemma, hogy a Balmitról azt hiszik, hogy igazából csak a homlokzaton érzi magát otthon, és oda szeret termékeket kínálni, ez nem így van. Hadd mondjam el, hogy a Baumit termékei, ezek a legkiválóbb beltéri falfestékek is rendelkezésre állnak. Ráadásul úgy, hogy ebben az épületben a páradifúziós ellenállásnak az alacsony volt, az egy szükségszerű körülmény volt, hiszen nem működhetett volna a Szanova vakolatrendszer, hogyha ez a bizonyos jó minőségű nagy párodifúziós képessége rendelkező festék nem kerül fel rá. Mindannyiunk örömére látszik az esztétikai és műszaki végeredmény, hogy ez egy valóban szép és hosszú-hosszú évtizedekre időt álló klassz műszaki megoldás lesz. A felújítás a tervezett időre elkészült. A különleges összefogás jó példával szolgálhat bármely közösség számára, hiszen bebizonyította azt, hogy közösen bármely akadály leküzdhető, bármilyen kitűzött cél megvalósítható. Ahogy tették ezt Gyula Firántótól is.